me guess. You're not from here. You got a problem with that? I look that obvious, huh? Mindy. And yes, you do. Listen, if you want to blend in a little better, you gotta lose that look. Come here, I'll show you a few places you should check out. Olyan jó lehet egy ilyen loser arcnak kinéző igazi vidéki amerikai fiúnak elmenni valami dögös városba, hogy ott skateboardozzon? Hát itt azért egyből látszik, hogy a kedves kislány, szóval kislány, vagy fene tudja, aki jól felcsípett minket, már is elvitt minket az első boltba, ahol a jó kis vidéki fiúból már is menő skateboard szupersztár fazont akartak belőlünk nagy pénzárán, persze 25-35 dollárok így külön-külön nem túl sok, de gyakorlatilag azért a pénz sokat számít ebben a játékban is. És már is bemutathatjuk, hogy azért nem semmik vagyunk, a képen is látszik, hogy nagyot esni azt tudni kell. Tehát ehhez igazi vidéki tengerészgyalogos frizurával rendelkező fiúként ez nem semmilyen dolog volt. Szerencsére Mindy, ez a leányzó, aki hát nem az ízléséről híres, missziókkal is ellát minket a Tony Hawk új részében, ugyanis itt, mint ahogy eddig is megszoktuk, mindenféle ravasz dolgokat lehet tanulni. Például hiába vagyunk mi a legpengébbek a világon, mindenáron meg akarják nekünk tanítani a legújabb mindenféle ilyen ugrásokat és flippeket. Itt van például ez a fickó, a zöldhajú, aki valaha menő profi lehetett volna, csak eltörte a térdét. Most egy olyan fantasztikus missziót fog nekünk adni, majd meg fogjuk látni, hogy a Hollywoodban vagyunk. Itt ez a bácsi, nem Ben Affleck, nem, hanem Ben Hufleck. És Ben Hufleck fölött kell, vagy mellett kell végrehajtanunk egy flipkicket. Ezt már is meg is fogjuk próbálni, a kickflippet, bocsánat, teljesen mindegy. A dolognak az a lényege, hogy Ben Hufleckre vigyáznak a jó kis testőrök, tehát akármit ám nem lehet csak úgy, és hát el is zakóztunk elég szépen. De gyakorlatilag nem kell feladni a dolgot, visszakapjuk a jó kis skateboardunkat, és már is neki futhatunk újra. 180 fokos kickflip következik, doppergés, és igen, kedves nézőink, bekerültünk a bulvárlapokba. Yeah!